Kedves kispesti önkormányzat! Este fél 11-es locsolás nagyon jót tesz a növényeknek, meg szükséges, de nem a betonnak. A beton nem szomjas, nem kér vizet. Ez pazarlás. Úgyhogy ezt sürgősen valahogy orvosolni kell, mert a víz kincs, és természetesen folyik el a vakvilágba. Köszönöm, hogy megnéztétek, és köszönöm, hogy intézkedtek, de sürgősen. Na meg itt. Most már tényleg jó lenne, ha fölállna a Környezetvédelmi Minisztérium, mert ugye a Tisza párt 2/3 nyert, és az ilyen problémákat is lehetne orvosolni, meg mást is. És még annyit elmondok erről, hogy ezért a vízpazarlásért, hogy a betonra megy, ezért még bírságot is ki lehetne szabni. Úgyhogy reméljük, ez is lesz orvosolva.